mindenkit a legújabb vlogomban, spanyolországi vlognak fogjuk ezt hívni. Mindjárt előtte egy szkúteres, de az nem lényeges. Most felmegyünk egy ilyen jó magas hegyre, a forrásvizekhez, mert az jobb minőségű, mint a csapvíz. Útközben láttunk DJ papát, itt van DJ télapó. Az ott a boombox, az a JBL, az ott jelenleg a kosara. Meg óriás mutáns lepkét, ami igazából egy szitakötő, ami akkora, mint a feje. Minden percben jön egy autó mögöttünk, úgyhogy azért veszem selfie-ben, hogy lássam, amikor eljut az autó. Az egész hely eléggé kopál, igazából nincs is növény, de van, csak kevés. De az ott egy feri. Ez összes hegy ilyen. Meg még építkezés alatt van egy elég nagy része a városnak. Igazából itt nincs túl sok szép, de azért megyünk a hegyekben, mert az elvileg sokkal szebb, mint itt lent. Láthatjuk a helyi 21. századi művészetnek a jegyeit. Ott a madár mellett látunk egy, hát úgy néz ki, mint egy elefánt, vagy egy egér, csak fordítva. Meg oda van írva, hogy tu puta madre, az azt jelenti, hogy legyen szép a napod, azt hiszem spanyol, de nem vagyok biztos benne, ezt majd megnézem Google fordítóban. Ez pedig itt a helyi koktélbár, amint látjuk, ott van a lime ízesítésű forrásvíz. Itt az egész régió környék az tele van ilyen, hát üvegházzal, de igazából ez műanyaggal van befedve az egész. Itt termesztik a paprikát, meg a paradicsomot, és így napfény nélkül 2 hét alatt megéred, ami igazából nem túl egészséges. Itt fölmegyünk ide a szennyvíz csatorna tetejére, és akkor belátunk ide a paprikákhoz, oda be. Így. Ott van egy paprika, az ott a kemény csávó. Az összes többi még nem mert előjönni az igazi színeivel. Nos, itt pedig nem almafák vannak, hanem narancsfák. Nézd meg, ott van a már érett és leesett narancs, és már rohad is. De ezek még újak. Ez pedig egy ilyen nyilvános és közös mosóvíz. Ebben mosták a ruháikat az emberek. Ez itt folyik, és akkor ebbe belemosod a s***os alsógatyádat, és a másik is abba fogja mosni. Úgyhogy ez higiénikus. Nos, megérkeztünk az első kúthoz, amit meg akarunk látogatni, ez a... De várjál, valamit tegyétek, hogy tilos. Azért gyűjtik rendesen a vizet. Ilyen kannákba, úgyhogy ezért iható. Igaz, hogy az volt ráírva, hogy nem ellenőrzik egészségügyi szempontból, és hasmenést okoz, de azért gyűjtik. Ez pedig a másik... Ott egy béka! Béka, hogy meglát? Ott messzire. Mekkorát ugrik a béka! Ne már! A szemem előtt ugrott el p***ába. Meg! Na mindegy, visszatérve erre a s***os vlogra, ez a második. Fountain, amit aranykútnak is neveznek. Ez iható, ez már nem okoz hasmenést és pestist. Elvileg, csak leprát, úgyhogy szerintem ebből fogunk inni most. Nos, ez itt nagyon tiszta kút és vagy forrásvíz, viszont nem szabad a tetejére inni, mert ebben még más is iszik, úgyhogy ebből csak így lehet inni, hogy... Ez viszont különleges itt, mert kb. Egész Berha, ahol vagyunk a kisváros, az ilyen kopár, mint ott fönn, és itt ez rendes zöld és virágos, úgyhogy ez ritka. Úgyhogy ezt érdemes lefotózni, nagyon szép. Amint látjátok, itt ilyen különleges toboz van, nyomtatom. Eleve ilyen fura, és így kifeszítjük. Itt benne ilyen babok vannak. Most miért nem fókuszál? És ez lehet, hogy ehető, nem tudom, de ez tök érdekes. Ez a varázsbab. Eljöttünk egy ilyen parkba, vagy hát nem park, hanem ilyen kis sziklás sétány. És azt láttuk, hogy először is ott látjátok a háttérben ez a sok fehér. Ezek az üvegházak, amik igazából ilyen műanyag zacskó. Amivel leterítik a terményt, a növényt, és akkor így gyorsabban megnő, és nem éri a napfény. Viszont ami érdekesebb az ez itt,
Itt a falak tetején, azt jól látjátok, azok üvegszilánkok. Végig. Ezt rakják a fal tetejére, hogy így akadályozzák meg, hogy nem ásszanak át az emberek. Rendes törött üvegszilánkok. Na itt vagyunk egy ilyen dombon, és ott távolban van valami, hogy nem tudjuk, hogy mi, de nem baj, szerencsére van itt egy ilyen információs panel. Az elmondja részletesen, hogy mi az. Aha, ja, most többet megtudtam ezzel, úgyhogy jó volt idáig eljönni, hogy ezt lássuk. Ez történik, hogyha elmentek a Burger Kingbe, és nem tudjátok, hogy önkiszolgáló a hely. És utána ezt csinálják a hulláddal. Ha nem lenne eléggé kalandos ez a nap eddig, most lerobbant a kocsi, mert az egyik pedál nem működik egy emelkedőn, és itt vagyunk Granadába, ami jó messze van az otthonunktól, úgyhogy ja. Közben itt megy a Kotaku Fesztivál, azt hiszem, nyomják a japán zenét, de amúgy minden oké. Ja nem! Szóval folytatjuk ezt a utazást Spanyolországba, és hát igazából legutoljára Granadában voltunk, most meg csak Almeriában. Igazából egy héten belül ez még csak a második világbajnok meccsem, úgyhogy igazából elég de amint látjátok, itt van a Petőfi Sándor éppen szavaló versenyen. Viszont nincsen nagy konkurencia, mert úgy tűnik csak ő van itt, de szerintem van még esélye így megnyerni bőven ezt a szavaló versenyt. Másik dolog meg szerintem, hogy elég rossz helyen van ez a hajó, mert amúgy ott a tenger, tehát ott kéne ott a vízen lennie, nem pedig itt a szárazföldön, tehát rossz cheat kódot írtak be szerintem. De ez most mi érdekes? Ezen mit kell nézni? Ez a kő érdekesebb, mint a tenger. De itt most mit kell nézni? De unalmas. Amint látjátok, itt nőnek a pináple, vagy magyarul az ananász. Itt nőnek, és valamikor ilyen kicsi korában már leszedik, valamikor ekkora korában szedik csak le, és van, amikor ekkora korában szedik le az ananászt. Úgyhogy ezért van, hogy különböző méretekben látjuk ezeket a boltban, de én az ekkorát se szeretem. Szóval így nőnek az ananászok. Na most eljöttünk egy Nerja nevű városba, olyan mint a Berha, de ez sokkal szebb, tenger mellett van közvetlenül. Van egy nagyon pici strand itt, vagy hát nem teljesen strand, de azért nézzétek már meg. És nagyon hideg a víz, és vadmacskák vannak a köveken, a sziklákon, de az nem baj, ez még jó is. Gitároznak, meg előadnak itt mindenféle, úgyhogy ez nagyon szép. Ja, és papagáik vannak mindenhol. Itt vagyunk a tenger mellett, és egy csomó helyen beleépítkeznek a falba, és ilyen tök jó kis hegyoldali házuk van. És nézd meg, kijönnek, és már ott van a tenger. Másrészt pedig itt a föld, vagy hát a patkán valamilyen, nézként, hogyha nem tudom, egy ilyen vázából jönnek ki egy kis virág, vagy nem tudom, ez azért sokkal szebb, mint Berhez, sokkal igényesebb, és nincsen szaga az egész városnak, meg. Amint látjátok, ez itt egy ilyen vízimentőnek a helye, viszont nincsen feljárat, tehát nincsen se létre, se kötél, hogy feljusson oda, úgyhogy itt helyből kell felugrani, és onnantól kezdve figyelheti őket. És ugye, hogyha baj van, akkor le kell ugrani fejessel a homokba. Itt banánfa is van. Vagy ez bokor? Nem, ez banánfa.
így kijön egy ilyen nád, ez, új szőrös, szóval ez, és onnan van ilyen sok banán, ami aztán bemegy a boltba. Sziasztok! Most az utolsó hétvégén, amíg itt vagyunk, eljöttünk egy ilyen, ez a legközelebbi dolog egy erdőhöz, de ez is azért száraz. De ez a legszebb, ahol eddig voltunk, és itt vannak mandulafák, így rendesen itt nőnek. És ezt le lehet szedni, és akkor ezt meg lehet enni. Mandulavadászat Kevinnel. Ott van a mandula. Azt azonnal el kell szednünk, mert rohadt finom. Ott a mandula. Oké. Ott a mandulánk. Ez az! És még nagy is. Kőpattintásos módszerrel szétszedjük. Ide egy kőre. Rá egy másik követ. Meg. Nem baj. És itt van a természetből előhozott tört, de legalább ehető. Almond. Na és itt megyünk följebb most ezen a hegyen, vagy hát ezen a sétányon, és ez a legközelebbi dolog a mi erdőinkhez Magyarországon, amit megszoktunk. Itt már azért vannak fák, meg moha, meg ilyenek. Itt olyan furcsa, hogy itt nincsenek lehulva a levelek nagyon, tehát még mindegyike rajton a levele. Bár lehet, hogy nem is fognak, mivel itt tök másak a fák. Ez pedig itt a rozmarink, és itt van az első méhecske, amit látok 3 hónap alatt. Ez a Max. Basszus, ott a kegy. Ott a szikla tetején. De cuki. Szegény. Itt egy kecske, egy hegyi kecske, aki elveszett. És olyan cugis, keservesen megkely. Ott. Szegény kecske. Na szóval, visszajöttünk november 25-én, ugye az első felvételtől egy pár hónapnyira, 2-re, 2,5-re, és most, amint látjátok, teljesen megérettek már, full narancsárgák. És ez nem tudom kinek a kertje, de ez egy embernek a kertje. Itt van a bejáró, basszus, meg olajfáj is vannak, és az ott egy házszól, ennek rohadt nagy narancs biznisze lehet, még itt is vannak. Ez egy kolumbiai narancsbárónak lehet a helye, de sajnos egy narancs se esett kívülre, és nem tudjuk azt se, hogy egy kicsit neki megyünk véletlenül, hogy lehessen, és aztán elvihessük véletlen. Itt van a... Nincs semmi bajom. Na, épp jöttünk haza, és most vettük észre, hogy egy kis cuki, fekete kecske van a műanyag zöld házak tetején, üvegházak. Ami műanyagból van, de üvegháznak hívják. Jaj, de cuki! Mit csinál? Mit keresel ott, kecske? Hát cuki! Hát ez tényleg el van tévedve. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ezzel el is értünk a végéhez. Ha tetszett a videó, nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel! Most már végleg elmenjünk innen, ez volt az utolsó hely, ahol vagyunk, egy Nerha nevű város. Amit látjátok, gyönyörű, tele van cicákkal, sirályokkal, és itt van egy kötésnél a tenger. Konkrétan itt van a tenger. Ide bármikor szívesen visszajövünk, és gyönyörű. Ha szeretnétek még ilyen fajta videókat, vlogokat, vagy akármi, akkor írjátok meg kommentben, és hamarosan csinálunk egy kérdez-feleleket is. Úgyhogy várom a kérdéseket. Köszönöm, hogy megnéztétek még egyszer, találkozunk a következő videóban.